Sziasztok, a nevem Karolina, üdvözöllek a csatornámon. Ma 2 eltűnést is hoztam nektek, ezek ugyanabban az évben történtek, mindkettő a román és magyar határ között, hogy mondjuk így. Az első, akiről beszélni fogok, Vincenzo Verdini. Ő 1954. február 26-án született, és Anconában élt. Elvált, és van egy lánya, egy metánelosztó üzemben dolgozott eltűnése idején. Nagy szenvedélye volt a vadászat, és gyakran járt Magyarországra a különböző megszervezett vadászatok keretén belül. Vincenzo 1997-ben tűnt el, és beszéljünk erről. Május 1-e egy ismerősével, Ivóval indult el Magyarország felé egy zöld Mitsubishi Pajero autóval. Ivó Gyulánál állt meg, Vincenzo pedig Békés felé vette az irányt, itt akar találkozni barátnőjével, Erikával. Férfival volt a Weatherby 270 puskája. Vincenzót Békés város területén látták utoljára, mikor még aznap felkereste a vadászatot szervező irodát, és megkérte őket, hogy tegyék későbbre a vadászatot, mivel egy sürgős ügy miatt az eredetileg megbeszélt időpont nem volt megfelelő. Május 5-én reggel 7 órakor találkozott volna Ivóval a romániai Arad városban, hogy visszamenjenek Olaszországba. Barátja várt rá egy egész napot, és mikor nem jelent meg, az busszal elment Budapestre, ahol az olasz nagykövetségen bejelentette az eltűnést. Vincenzo autóját május 9-én találták meg Budapesten, a 8. kerületben. Az autót feltörték, és ez nagyon sáros volt. Ez egy különös részlet, ugyanis visszavezették az útvonalat, amit bejárt volna, ha minden terv szerint halad, és ez betonozott úton lett volna, szóval nem volt ok az autónak sárosnak lennie. A Békés megyei hírlap egy 1997. májusában publikált cikkében ezt a személyleírást adják meg. Vincenzo 175-180 cm magas, erős testalkatú, kb. 85-90 kg volt eltűnése napján, arca kerek, orra jellegzetesen nagy, barna szemű és barna hajú. Utoljára fekete vagy sötétkék színű farmernadrágot, sötétkék színű farmeringet, alatta pólóinggel viselt. Egyik csuklóján egy vékony pörpánthoz rögzített drágakövegből álló karkötőt viselt, erről sajnos nincs képem. Megkülönböztető jellemzők, a jobb oldalán egy heg van, amit egy puskalövés okozott. Az ő esete összefüggésben van Carmen Yamandi és Mario Calò eltűnésével, hogy pontosan, hogy a végén elmondom, de a 27 éves román származású Carmen és a 64 éves olasz származású Mario egy párt alkottak, és már néhány éve együtt éltek Olaszországban, Padovában. Mário üzletember volt, aki körülbelül 1994 óta adott ki bérbe házakat, először Budapesten, majd Szexárdon. 1997. szeptemberében Mário eldöntötte, hogy Szexárdra megy, pár hétig, valószínűleg azért, hogy a bérbe adott házakat ellenőrizze. Október elején felhívta a családját, és elmondta, hogy pár hétig Romániába mennek majd barátnőjével, Galác városában meglátogatni a nőnek a családját. Október 16-án a Nagylaki határon mentek át Romániába, és itt valamiért azt mondták a határőröknek, hogy Temesvárra mennek, nem pedig a megtervezett Galácba. Nem tudjuk pontosan melyik dátumon, de ezen a környéken a rendőrséget felhívják, mivel egy padovai rendszámú Opel Kalibrát láttak Bukarestbe az olasz nagykövetség előtt, de mire a rendőrség kiment a helyszínre, az autó már nem volt ott. Nem tudhatjuk tehát biztosan, hogy Márióék autójáról volt-e szó. Október 20-án megtalálják a pár autóját Petrisben, ez körülbelül 100 km-re van Aradtól. Időközben letartóztatják a férfi egyik ismerősét, egy Molnár család nevű nőt. Ennek a nőnek a teljes nevét meg lehet találni a cikkekben, a források lent vannak a leírásban. Szóval letartóztatják ezt a Molnár nevű nőt, mivel csalást követett el Mário ellen, csekkeket hamisított a vádak szerint. Molnár és nővére, aki tolmácsként dolgozott, segített a vállalkozónak magyarországi lakásvásárlásban. Mikor kihallgatják a lánytestvéreket, ezek elmondják, hogy eltűnés előtt nem sokkal Mário kapcsolatot kezdett egy Flávia nevezetű román nővel. A nyomozók megtalálják Fláviát, aki elmondja, hogy a lánytestvérek fenyegették Máriót, és ő nagyon félt tőlük. Egyszer a férfi fegyvereket látott a két nőnél, és félt, hogy azok megölik. A lánytestvéreket végül elengedte a rendőrség, és nincs bizonyíték ellenük, hogy bármi is közük lett volna a férfi eltűnéséhez, de nyilván fontos megemlíteni. 1998. április 10-én Mário Fira elmegy Romániába, és hazaviszi végre az autót. A következő személyleírást a Tolnai Népújság 1997-es számából emeltem ki. Mario Calò 64 éves volt eltűnése napján, 150 cm magas, kissé pocakos, közepes testalkatú. Feltetőn erősen kopaszodó, haja két oldalt rövid, egyenes szálú, őszülő. Arca kerek, fülei fejhez simulóak, szeme barna színű. Fogazata hiánytalan, különös ismertető jelen nincs. Carmen Yamandi 26 éves, körülbelül 160 cm magas, vékony nőies testalkatú. Haja hullámos, vöröses-barna válig érő, arca ovális.
Különös ismertetőjele és utolsó ruházata nem ismert. A rendőrség összekapcsolta Vincenzo eltűnését Carmen és Mario eltűnésével, ugyanis Vincenzo is ismerte egy magyar nőt, Padovában ismerte meg ezt a nőt. Nem tudjuk, hogy kicsoda volt, de a rendőrségi nyomozások során kiderült, hogy ez a Molnár nevezettű nő is ekkor járhatott Padovában, akkor Vincenzo megismerkedett egy nővel. Igen, ennyit tudunk ezzel kapcsolatban. Szerintem ez egy érdekes nyomozási szál, lett volna, de sajnos, amióta ez megtörtént 97 óta, semmi más információnk nincs erről a két esetről. A személyleírások, melyeket megadtam, nyilván 1997-re vonatkoznak, de szerintem fontosak, hisz ha ismertek valakit, aki például 97-ben Békés környékén lakott, akkor megkérdezhetitek, hogy felismerik-e Vincenzót. Ugyanez vonatkozik Carmen és Mario eltűnésére is, nem valószínű, hogy ugyanígy néznek ki, de ha ismertek valakit ezekről a területekről, mindenképp osszátok meg velük ezt a videót, hát ha valaki tud valamit. Ha bármilyen információtok van a két személy eltűnésével kapcsolatban, vegyétek fel a kapcsolatot a hatóságokkal, a képernyőn láthatjátok az elérhetőségeket. Ez volt a mai rövid videó, és elképesztő, hogy soha nem hallottam erről a két eltűnésről, pedig elég fontos és elég rejtélyes ez az egész. Általában minél rejtélyesebb egy ügy, annál gyakrabban megjelenik a médiában, meg stb., de soha az életemben nem hallottam erről az egészről. De igen, remélem ez a videó segít majd valamit, annyiban biztos segít, hogy a magyarok és a románok megtudjanak erről, abban is biztos segít, hogy az interneten maradjon egy ideig. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok és meghallgattátok ezt a videót, gyertek vissza a következőre, és találkozunk később, mint mindig legyetek jók, és persze ez alkalommal boldog új évet is kívánok nektek. Sziasztok!